In nomine Domini nostri, Jézu Kriszti. Így kezd régen, és most nem ér rá naplót írni. A könyvben széllapoz, ott hagyja, másra gondol. Fölötte vad, feszes, nagy karbú ég torombol. Kolumbusz szétvetett lábakkal áll, s az éjben négy lázadó kuporg az árbocok tövében, s hintál a nagy hajó, és zeng a sok vitorla. Tévedne Rodrigo? Lehet. És szűk lesz a torka. De hát a fűcsomók nem földközelt mutatnak. És láttam én magam madárra is szállt nyugatnak. Tegnap meg egy galamb. És föld. Föld. Üvölt a hang. És péntek volt, 2 óra, és sötét a hajnal. Laudétur, mormolták, és álltak levet kalappal. Mikor Kolumbusz a zsivajgó partra lépett, és követték társai, az ittas tengerészek, szagos szél támadt. S lábához húlt egy fészek, és egy zöld majom szaladt feléje, s rázta öklét. Érezte már, hogyan kezdődik az öröklét. Megvillant nagy szeme, fáradt szemhéja égett, legyintett, s hátra szólt valami semmiség.